Sziasztok! Megnézzük, hogy mi van az Excel. Akar-e tőled még valamit, vagy esetleg te akarsz tőle valamit. Szóval egyáltalán mi a helyzet vele? Van-e neki valakie? Ha esetleg nem tudod, akkor most megnézzük. Tehát az első kérdésünk az, hogy mit lehet róla tudni, mi az ő jelenlegi helyzete. Ez az ex, aki régen a szerelmed volt, mit lehet róla tudni. Úgy tűnik nekem, hogy ő valamiféle veszteségeket él meg, és itt akár anyagi veszteséget is érzékelek, tehát nem csak érzelmit, hanem anyagi veszteséget is lehet, hogy sokan megéltek, vagy a kettőtök kapcsolatának megszűnése folytán, vagy azért, mert ő maga okozta ezt a veszteséget, de mindenképpen ez őt nagyon letaglózza, és nagyon ki van tőle akadva. Ami viszont nagyon érdekes az, hogy az ő életének a középpontjában egy olyan személy áll, aki nagyon is befolyásolja az ő gondolatait, az életét, és gyakran az is előfordulhat, hogy teljesen ellenkező irányba fordítja meg mindazt, amit ő elképzel az életével kapcsolatosan. Például ki gondolja, hogy neki mi lenne a jó, és akkor jön ez a személy, és nagyon szépen, divatos szóval élve megmanipulálja, és azt mondja neki, hogy te pont a másikat akarod, nem azt, amit te gondoltál, mert azt te tudod jól, hogy ez neked nem jó. És valahogy nem tudom, hogy hogyan, de vannak ilyen emberek, akik képesek ilyen egyszerű szavakkal meggyőzni embereket arról, hogy bizony ők tök mást akarnak, mint amit egyébként véleményük szerint szeretnének. Szóval valami ilyen nagyon erős energiával rendelkező személyt érzek én itt középen, akit az özvegyasszony jelöl. Tehát van az ő életében egy olyan személy, aki nagyon-nagyon nagy hatással van rá. No, és akkor megnézzük, milyen veszteség az, amit ő megél. A veszteségre kérlek szépen plusz információt. Hát lehetséges, hogy, és itt az előbb ugye mondtam, hogy ilyen anyagi veszteséget is érzékelek. Lehetséges, hogy valakinek olyan problémái vannak, ami a munkával függ össze, hogy talán nincs is stabil munkája, talán megingott alatta, vagy megingott a vállalkozása, vagy az a vállalkozás, ahol ő korábban dolgozott, és akkor ebből kifolyólag ő nem érzi stabilnak ezt az egészet, és emiatt gondolkodik sokat ezen a veszteséges, bukós helyzeten. És a betegségre is kérnék szépen. Hát itt is azt erősíti, hogy rengeteg olyan körülmény van az életében, ami megnehezít mindent, minden szinten. Na, ez most nekem azt hozza, így, ahogy elmondom, hogy amikor az életünknek az eltervezett útjáról, az életutunkról másképpen letérünk, és nagyon letérünk, és bár jönnek a figyelmeztető jelek, hogy nem jó úton haladsz, különböző kisebb-nagyobb fájdalmak, illetve tünetek megjelenésével, és mi nem vagyunk hajlandók ezen változtatni, na olyankor aztán bekapcsol az égi energiák,
és elkezdenek ilyen produkálni, hogy például a munkahely is elkezd veszélybe kerülni. És aztán, ha továbbra sem veszük a fáradtságot, hogy ezen elgondolkodjunk, akkor egyszer csak megszűnik a munkahely, vagy egyszer csak olyan helyzetbe kerülünk, hogy kénytelenek vagyunk otthagyni, vagy szóval, hogy valami más történik, valami olyan, amire egyáltalán nem voltunk felkészülve, és most ez a szituáció jelenleg arra emlékeztet engem, hogy ő bizony elképzelhető, hogy egy ilyen helyzetben van. Lehet, hogy egy olyanban lavírozta magát, ennek a középső személynek a közreműködésével, aki, vagy ami ezt eredményezi. Na és akkor itt abszolút ehhez passzol, amit az előbb mondtam, hogy ő gondolkodik, és tudja, hogy merre kellene neki haladni, de jön ez a valaki, aki rádumálja, hogy teljesen más csináljon, mint amit ő jónak lát, és ilyenkor megesik az, hogy akkor letér az útjáról, letér onnan, amerre neki haladni kellene, és hogyha már nagyon sokszor megfordul, vagy megtörtént ez a dolog, akkor előfordul az, hogy hopp, itt találja magát, hogy már semmi nem működik, se az egészsége, se a munkahelye, se az érzelmi világa, és semmi. És ez bárkinél előfordulhat, ezt most pont ezért mondtam el, mert hogy itt valamiért lényeges volt, hogy ezt érzékeljen belőle. De akkor megnézem még itt a halállal összefüggésben, hogy mi az, amit közölnek velünk, plusz információként. Hát, azt érzékelem ebből, hogy az a lényege, hogy a változtatás lehetősége mindig ott van nálunk, az ő kezében is, és hogy egy új irányt vegyen. És amikor a fókuszát megváltoztathatja, és maga mögött hagyhatja az anyagi világra való fókuszálást, igen, és akkor itt az ellentmondást érzékelem, hogy lehetséges, hogy ez az ex azért is távolodott el tőled, illetve azért is fordul magába és gondolkodik sokat, mert valahol érzi, hogy ő neki a lelki életével lenne dolga, és azzal kellene foglalkozni, ami bizony lehet, hogy nagyon más, mint amit eddig megélt, ugyanakkor pedig az anyagi világ az őt köti, vagy ezen a személyen keresztül, vagy körülményen keresztül, de valahogyan köti. És itt arról beszélnek a lapok, hogy bármikor lehetőség van arra, hogy ezt átírjuk, fölírjuk, és neki is ez van itt a háttérben, hogy lehetséges, hogy ő kiálljon a saját gondolatai mellett bármikor, és egy új utat kezdjen el. No, hát azt már látjuk, hogy ez az ex most egész különleges helyzetben van, de akkor megnézzük, hogy kapcsolódsz te ehhez hozzá, hogy van-e, milyen közöd van, és van-e egyáltalán közöd neked ehhez az egészhez. Úgyhogy az most a kérdés, hogy a néző hogyan kapcsolódik ehhez, az exnek az életéhez. Mi az, ami az exet ráemlékezteti, vagy amit a néző generál benne, vagy ha rágondol, akkor ő vele kapcsolatosan mit él meg. Úgyhogy ez a kérdés most, amire szeretnénk választ kapni, hogy hogyan hat a néző erre az exre. Nagyon sok esetben azt gondolom, hogy igencsak van közöttök hozzá, de nem olyan módon, hogy ti lennétek az a negatív irányba befolyásoló
személy, aki ott az előbb középen megjelent, sokkal inkább azt érzékelem, hogy az érkezésetek megvilágított az ő életében ezt, hogy ő valójában nem arra vágyik, amit él, hanem ő valójában olyan kincseket szeretne az életében, amelyek nem biztos, hogy mindig kézzelfoghatók. Tehát ami lehet, hogy erre az előbb is említett lelki útra terelték őt, vagy világították meg azt az utat, és szeretne menni, ahova viszont nem engedik, mert hát mint láttuk, azért ellentmondásban van az anyagi világgal, a mindennapi valósággal, és ahhoz, hogy ezt elhiggyük, mármint hogy hogy ennek azért mégiscsak van értelme, ehhez elképesztően nagy hit kell. Már például lemondani egy biztos állásról úgy, hogy nem tudod, hogy mi lesz utána, ahhoz elképesztően nagy hit kell, hogy bízom a Teremtőben, és tudom, hogy ő mindig gondoskodik rólam, márpedig a legtöbb esetben, egy ilyen krízis helyzetben ez az egyetlen segítség, legalábbis ahogy én tapasztalom. És akkor megnézzük azt, hogy mit jelent itt a kevés pénz az ő veled kapcsolatos megtapasztalásainál, mert azon kívül, hogy rámutattál az ürességre, ami benne van, mindarra, amiben ő hiányt szenved, és hogy ez milyen nagy problémát is okoz, azon kívül mit tudhatunk még meg itt a kevés pénzről. Hát az, hogy milyen nagyon lehet vágyni egy másik személyre, nem csak testileg, hanem lelkileg is. Tehát lehetséges, hogy az ő életében, és ez megint ahhoz kapcsolódik, hogy te mi mindent mutattál meg neki, lehetséges, hogy az ő életében korábban eszébe sem jutott, hogy mondjuk ő mennyire vágyik arra, hogy őt simogassák, ez egy példa. Vagy mennyire szereti azt, hogyha az ő kedvében járnak, és őt így hát úgymond dédelgetik. És akkor te meg jöttél magad stílusával, a magad módján, a maga természetességével, és fogtad, és egyszerűen ösztönösen ezt adtad neki, amitől ő teljesen ellágyult, és nem tud vele mit kezdeni, nem tudott vele mit kezdeni, és ez nagyon nagy zavarodottságot is okozhatott benne, ezért is lehet ez, hogy ilyen itt a betegséggel összefüggésben, tehát hogy őt ez nagyon is meglepte. És akkor a veszteségre kérnék szépen. Igen. Ez most azt mutatja, hogy nagyon eltérő mindattól, amit ő gyerekkorában tanult, látott, vagy éppen abban a környezetben, ahol ő élt, amikor ti mondjuk találkoztatok, vagy a korábbi életének a korábbi szakaszaiban. Tehát ez nagyon, a te viselkedésed nagyon más volt, eltérő volt ahhoz képest, viszont ezt ő így elsőre nem tudta lekezelni, nem tudott vele mit kezdeni, nem tudta ezt hova tenni. Nagyon furcsa, de az jön, hogy ő nem tudta befogadni a szeretetet, nem tudta magáévá tenni. És sokkal többen vagyunk így ezzel, vagy hát az életben, hogy hiába ott van a jónak a lehetősége, egyszerűen nem vagyunk képesek elfogadni. Na itt ez jöhet egy olyanból, hogy hozott karma, hogy például valamikor régen azt mondtuk, hogy szegénységi fogadalmat tesz az ember, ugye, amikor a apácának megy az ember lánya. De akármilyen más fogadalom is késztetheti arra a lelket,
hogy ne tudja ezeket elfogadni. És akkor ilyenkor jön az, hogy akkor erre az életre betervezett egyik karmikus karma feltörés, megoldás, befejezési feladat, az az, hogy akkor ezt a fogadalmat szüntessük meg magunkban, ami nagyon kemény lehet, hiszen nagyon mélyen gyökereshet, és ennek nagyon jó, erre nagyon jó elengedés technikák vannak, de nagyon sok munkát igényel, tehát sok sírást, sok fájdalmas energiák felszabadítását, viszont meg lehet tőle szabadulni, tényleg vannak erre nézve technikák, úgyhogy, de ezt ő nem tudja. Ezt ő csak azt tudja, hogy amit ti, vagy amit ti mutattatok neki, az nagyon más, mint ami az övé. És megijed ettől, hogy ő ezt nem ismeri. Ezt például az ilyen belső gyermek sérülés is, hogy az érzéseket nem tanulja meg az ember gyerekkorában, mert hogy olyan környezetben nő fel, vagy olyan parancsot ad magának gyermekként, ír be a sorskönyvébe, amit aztán utána, mivel nincsen képben, nincs tudatában ennek, ezt így nem is tudja, hogy ezzel működik, viszont ez nagyon-nagyon sok esetben találkoztam vele, hogy ez az, ami megakadályozza például a szeretet beáramlását, ami persze összefüggésben van azzal az előbb mondott karma feladattal is, mert hogy ebben az életben például azért találkozunk ilyen belső gyermek sérüléssel, hogy úgymond emlékezteti a lélek az egyént ezzel, a napi problémák megélésével, hogy ez a feladatod. Úgyhogy ez is látszik, vagy ezt is érzem én ebből a alapokból. És a vágyára kérnék szépen, hát őszintén vágyik arra, hogy a hűséget ő megmutathassa az életében, hogy ő kimutathassa a benne lévő szeretetet. Igen, tehát ez ilyen ellentmondás, de ez így működik valóban, amikor egy ilyen ne érez sérülés vagy gátló parancsal működünk, hogy nagyon szeretnénk arra, vagy azt, hogy az érzéseinket megmutassuk, hogy az visszhangra találjon, és amikor visszhangra talál, akkor pedig nem vagyunk rá képesek, mert ott működik a gátló parancs, ami, mint mondtam, nagyon-nagyon hosszúra nyúlhat vissza, és például még jöhet ezen kívül, amit elsoroltam, ezen kívül a családi karmából is, tehát sok helyről jöhet, és a lélek egy tolvonással szeretne ezen túljutni, ami viszont nem könnyű. De megnézzük, hogy akkor, ha te ezt hoztad elő ebből az emberből, aki persze lehet férfi és nő is, akkor mit érez veled kapcsolatosan? Milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan? Milyen érzések vannak benne? Milyen érzések vannak benne? Milyen érzések vannak az ex-el nézővel kapcsolatban? Mit érez iránta? Mit érez iránta? Hát azt látom, hogy nagyon is hűséget, kitartást érez irántad, bár bizonyos dolgokban elbizonytalanodott, például abban, hogy ígérte neked valamit, vagy ígérhette neked valamit. Esetleg mondott-e olyant, hogy ő rá akármiben számíthatsz, és akkor ez megint az a menekülős gondolkodási mód, amit az előbb is mondtam, és azzal is függ össze, hogy szeretné és vágyik rá arra, hogy veled legyen, az érzéseit megutassa, ugyanakkor állandóan hagy magának egy kiutat, egy menekülési utat, hogy ne ígérjen olyat meg, amit aztán neki
utána 100%-osan meg kell tartani, ezért mindig igyekszik egy ilyen tényleg vészkijáratot, egérutat meghagyni. Ettől függetlenül mégis olyan nagy, mély és elköteleződést is érez irántad. És akkor még a bíróra kérnék szépen, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Nagyjából az, amit mondtam, hogy szeretne ő sok mindent, de úgy felvállaltan szeretne. Viszont azt látom, hogy ez így nem tudja, ő nem képes egyenlőre erre még, ezért megbetegíti. Tehát amit az egérút megtartásáról, tehát a menekülő út fenntartásáról mondtam, nagyjából ezt jelenti az, hogy az ő reményei, vágyai, azok megvannak ugyan, de ezt így nem merné elmondani neked, mert akkor azt te valamiféle ígéretnek vennéd, és azt ő meg utána nem tudja betartani, akkor azt ő nem szeretné. Tehát, hogy ez ilyen akarom is, meg futok is előle. És akkor az utazásra kérnék szépen még pluszba. Hát nagyon-nagyon sok beszélgetést szeretne veled, és a hűségre is kérek, hogy miről szeretne beszélni. Elképzelhető, hogy szeretné megmagyarázni azt, hogy tisztában van vele, hogy milyen fájdalmat is okozott neked a találkozásokkor, vagy találkozások alkalmával, vagy igazából azt is lehet, hogy azt szeretné elmondani, hogy mennyire sokat jelent neki az, hogy ti találkoztatok, még akkor is, hogyha el kellett, vagy elváltatok, vagy külön váltatok, vagy nincs már köztetek meg ez a kapcsolat, már mint fizikálisan, mert energetikailag azért még megvan. És hogy ő szeretne erről szívesen beszélni, de nem biztos, hogy fog. És akkor most a gondolatra is kérnék szépen, hogy miért nem fog beszélni. Mert még magában sem tisztázta le azt, hogy ő valójában ezt a jelenlegi szituációt, ezt most hogy kezelje, hogy ez egy jó helyzet, vagy egy számára kellemetlen, például azzal, amit elárult magából, úgyhogy itt nagyon sok kérdést hoztatok fel benne a érzésekkel és egy általában véve az életnek a megélésével kapcsolatosan. Jó, hát megnézzük akkor, hogy a következő néhány napban, egy hétben az mit fog csinálni ez az ex, fog-e hozzátok közeledni, fog-e jönni, szóval egyáltalán, hogy mire számíthattok vele kapcsolatban. Megnézzük, hogy fog-e ettől függetlenül jönni. Tehát ez az ex hogyan fog a következő időszakban viszonyulni a nézőhöz, ez a kérdés. Hát biztos, hogy valamiféle változás lesz. Az ő hozzáállásában biztosan valamiféle változás. Az a személy, aki az elején megjelent, mint aki az ő gondolat és érzés világát nagyban befolyásolja, az nagyon fontos az ő számára, és a múltjához kapcsolódik. Tehát ez egyértelműen látszik. És az is, hogy azért ennek a személynek a
személlyel összefüggésben benne változások fognak létrejönni, méghozzá olyan változások, ami lehet, hogy neki is, vagy akár neked is szomorúságot vagy fájdalmat fog okozni, viszont mindenképpen úgy látszik, hogy ez szükségszerű. De akkor itt a változásra kérnék először, hogy milyen változások következnek be az ő életében, veled kapcsolatosan is. Hát nem kis viták, veszekedések árán maga mögött lehet, vagy megvan az esély arra, hogy maga mögött tudja hagyni az ő kisítűségét, vagy az ő hiányérzetét, azt, hogy ő elrejtse a világ elől, hogy számára ez így az ő jelenlegi élete az nem megfelelő, és ebben lehetséges nagy változás. És akkor, ha ez így történik, akkor teljesen természetes az, hogy ezzel szomorúságot fog okozni embereknek, de akkor még kérnék szépen az özvegyasszonyra, hogy na, vele kapcsolatosan mi az, ami hozzá fűződően megváltozik. Hát olyan, mintha betegesen félne ettől a személytől, vagy úgy éli meg, vagy úgy gondol rá, mint aki nagyon veszélyes az ő életére, és fél attól, hogy ez a személy miatt az ő érzései hát már nem valósulhatnak meg. Valahogy olyan ez nekem most úgy jön, mint hogyha az lenne, hogy ő kezdi megérteni, hogy az ő felismerései, az, hogy lehet másképp érezni, másképp megélni egy kapcsolatot, annak nagyon sok gátját ez a személy jelentette az életében, és itt az érzések, az pedig mondjuk, amit te keltettél benne, tehát hogy azokat azért kell nélkülöznie, mondjuk így, mert hogy az a másik személy nem ilyen módon viszonyult hozzá. Az előbb ugye mondtam példaként, hogy lehet, hogy ő, te megismertetted azzal, hogy milyen jó érzés az, hogyha megsimogatják, hogyha kedvesen viszonyulnak hozzá, miközben mondjuk ez a személy, aki persze lehet a társa, az anyja, akárkie, az pedig nagyon is ilyen merev, hát mondjuk úgy, hogy ilyen elutasító, tehát érzelmi távolságtartó személy lehetett. Nem rossz ő, csak ő olyannak született, tehát ő olyan érzelemvilággal született, vagy tanulta meg, és ő úgy volt. És ez a személy meg csak ezt ismerte, és el sem tudta képzelni, hogy van egy sokkal lágyabb, puhább megközelítés is, az, amit te például tudsz képviselni, és kezd ráébredni, hogy melyikre van neki szüksége, és ő az, hogy eddig nem kapta meg, az azért volt, mert a másik személy az erre nem is képes. És ezt érzékelem ebből, és persze azt, hogy ezt ő szeretné maga mögött hagyni, és ez fog neki, hát ez fog másoknak fájdalmat okozni, szomorúságot, és hát nem kellemes pillanatokat. Minden esetre ennek az exnek a szempontjából ez egy hatalmas változást hoz az életébe. Ezek a felismerések, amelyeket a mostani energiák azért ösztönöznek, és hogyha esetleg ez nálatok is hoz néhány ilyen felismerést, akkor érdemes ezt tovább vinni,
mert nem elég csak az, hogy felismerjük, hogy ja, nálam is így történik, hanem akkor, ha már ez megtörténik, akkor utána érdemes dolgozni rajta, hogy akkor ezt hogyan lehet az életemben átalakítani és jóvá formálni. Ehhez fontos az elengedési technikáknak a megtanulása, és azoknak az alkalmazása, hát lehetőleg napi szinten kezdetben, de ameddig ez így szokássá nem tud válni. És én azt gondolom, hogy most erről az ex-ről ennyit osztok, vagy hát mondok el, vagy annyit mutattak meg, és köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted, köszönöm, hogyha úgy gondolod, hogy tetszett és lájkolod, mert ugye a lájkkal is egyre több embert kínálja fel az algoritmus a videót, és egyre többen láthatják, és talán nem érdektelen mások számára sem. Ha viszont a saját tapasztalataidat, vagy a saját életedet szeretnéd, hogy megnézzük, akkor a leírásban található elérhetőségen tudsz nálam jelentkezni, az elengedés technikák témájában is, és minden ilyenre van megoldás. Én magam is ezekkel dolgozom, és nagyon-nagyon-nagyon hatásosak, azt tudom mondani. Ha megírod a véleményedet, örömmel olvasom, és kívánom, hogy mindenkinek minden jó legyen. Sziasztok!